Na, meg is érkeztünk, csak telefon volt. Még mindig nem javítattam meg a telefon. Kurva élet. Az egyiknek a töltője nem, a második meg fel akar robbanni, tudod, a izéje. Ó, ez a másik, gyerekek, ez a másik. Igen, telefon volt, bocsánat. Majd Hannes létszes jelez, hogy megérkezett telen. Azt a rohadt. Jó, most hülyeséget fog kérdezni. Mivel, hogy van színed? Eleve színes az anyag, és úgy majd aki le van égetve róla, és ha úgy égeted a felületet, akkor elszíneződik. A másik meg az, hogy le van festve, és a festéket égeted le. Aha. Na, ez még a másik, amit imádnék. Lézervágott. Delta? Szarok a lézervágásra. Ja, meg a motorszkennelést, azt azért mondom, inkább a szkennelés. Próbálom úgy. Ott is van. Hát ez azért nem semmi. Viszont ezt nézzétek csak. 3D Best. Forgalmaztok vagy nyomtatok? És tervezünk is, bocsánat. És tervezünk is. Csak én nem vagyok költönyben. Felvízelünk is, és alapanyagot forgalmazunk. Szerintem fúr, vagy mér. Ez mérő cucc lesz szerintem. Bármit, akármit, több mindent megfizetni. És hobbi cél, vagy ipar, vagy igazi. És van rá keresztes? Ezért a hobbi irányba. A hobbi irányba. Ott egy robotkar tart egy kólás üveget, vagy dobozt. ABB. Nagyon jó. Szóval azért minden irányból mérő cucc. Addig, amíg ők ott ipari beszélgetnek, megyek egy kicsit tovább. Raktártechnika. Itt is megy a mérés, ha jól látom. Igen, hát az a baj, amíg leállnak beszélgetni, embereket nem szívesen akarok itt venni, mert nem örülnek neki. Csak a gépezeteket. Másik gépen is. Visszamegyünk megnézni a szkennelést addig. Jó, nem csak nézelődök. Jó. Ha bármi kérdés van, akkor... Rendben, köszönöm szépen, rendben. Kemény. Kicsit előre megyünk, jó? Megjött a csomag, átvettem. Na, köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Jó, akkor megnyugodtam, akkor egy lépéssel beljebb vagyunk. Szóval ja, mindenképp meg kell majd csináltatni a telefont. Hogy ez ilyen izé. Nézzétek csak. Ez a kerítés, hogy ne essél le a gépről, ne menjél neki a polcnak, és döntsd magadra a salgó polcokat, meg ilyenek. Ez arra van.
Szóval köszönöm, Haniszka, hogy átvettem. Itt is szerintem itt szkennelték a nagyobbik robotot. Most már jó lenne átmenni a másik. Na, nem tört el, ez jó referencia. Tessék. Egy motor. Az előbb egyébként teljesen megszakadt az adás, vagy csak fejét fogó ember volt és folytatódott? Várj, akkor még mutatom egy kicsit. És ez itt volt beszkennelve, ha jól lát. Aha. Nézzek, a robot ott szkenneli, és ott van a képernyőn. A képernyő annyira nem látszódik, de az a gép, ez szkenneli a motort, és ott van a 3D modell belőle. Először az ember között, aztán megszakadt, de amikor két részletbe lesz feltöltve, nem baj az. Köszönöm szépen a visszajelzést. Szóval, ja, mondom, ez a szkennelés dolog majd benne a cégnél, most majd ezt, ami érkezett csomag, ezt majd bent le kell jövő héten szkennelnem. Akkor majd egy kicsit próbálkozom vele. Hova tűntek? Oda. Oda tűntek. Az öcsém ezt imádna, hogy targoncás. Az igen. Egymásra merőleges targoncás és galopos közlekedési útvonalat szimulál. A szenzorok közelében nincs a targonca, akkor szabad az átjárás, és a projektor egy zebrát vetít. Hopp! Az igen. Az. Érzékel, Akkor zár a kapu. Zsenió. Tessék, ilyen kell benne. Igen. Jó, de egy ilyen kis targoncát. A Hung Expon vagyunk, az Iparnapjai nevű rendezvény második napján. Szóval legyen, hogy ennél lelkesebben, hogy ilyen saját cég, ennél kicsit örüljön neki. Kemény. Legjobb. De egyébként panaszkodunk, hogy nincs, hogy bármikor csinálhatnánk. Tehát, hogy... Nekem nagyon fáj a lábam, de nagyon jól vagyok, én nagyon élvezem. Oda nézd. Aha, ja, most megy, dudál, megáll, de szabad az át. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Na, most már orientálódjunk tovább a másik épületbe, és mert itt már... ki fogja dobni, mert az sima hulladék. Pedig sima hulladék. Ó, kerék technológia. Kerék technológia? Nem, rögzítős technológia. Ja, a fékeket. Azok is, igen. A A-ból B-be juttatás technológia is. Oda néz, dobócsillag technológia. Freddy versus Jason technológia. Tudjátok, mekkora bélfűrészet szálltaton, az 20-as a belső. Figyelem közben a takarító robotot amúgy, mert az jó pofa volt. Én őt keresem egy... Hú, de hangos ez arra. Légy szimulátor. Az igen. Most mi? Nincs itt a... de jól néz ki. Ilyen kéne oda a műhelyben. Arra jó. Arra jó. Nem látom a izét. A kis robotot most. Nem baj. Lehet, hogy másik helyen van. Vagy ott lesz másik. Ez is mérés, ahogy nézem. Csomagszállítás technológia. Ezek olyan iparkozóak, hogy igen, mert körbe. Makett, tessék.
kurva jó. Az a baj, hogy nem tudom, én nem értek itt mindenhez, tulajdonképpen semmihez nem értek, ami itt van. Hogy azok milyen lemezek voltak, az nem tudom, valami körfűrész dolog. Ez meg befényképezés, szintén fénykép alapján és videó alapján mérés. Ott van, nézzétek, ott vannak a cuccok, amiket befényképez, és itt van. És akkor méret, orientáció, minden megvan. Hello. Nem, köszönöm, csak lenyűgöződöm éppen. Megkeresem a kollégáidat? Hát ez így elég kevés támpont ahhoz, mert lehet, hogy már találkoztam velük, vagy örökre elkerülöm őket. Ez... Hopp. Nagyon úgy hívják, hogy hosszabbító, jó? Nem mondom. De, hidd el, hogy ez egy hosszabbító. Ez egy automata váltás. Azt mondja, hogy a 310A és a 310B stand hosszabbító. Jézusom is a standoknak. 303C, akkor azt mondom a másik... Mit keresünk? Valamiért meg kell keresnem valakinek a kollégáit, akiket amúgy én nem fogok felismerni, de mondta, hogy melyik standnál vannak. Milyen cégnév, az lehet, hogy esetleg többet segít, mert az nagyobban van kiírva. Gyanús, hogy nekem Szula. Ki? Nem. Ez a... Aha. Igen, miért? Most még tényleg csak ebben az egy épületben megyünk körbe-körbe? Igen, még nem értünk a végére. Jó, bassz meg. Nem leszünk itt csak egy-két órá. Büttnert kell keresni. Levideózom neked őket titokban. Lehet, hogy az a másik épületben van, ami és ott a takarító. Hallod? Ezt. Nem. Csak azt akarom mondani. ED 206. Csak mondom, hogy ott hallod, egy rágógumi papírt nem dobsz el amellett. Nem. Az azonnal lézerrel ketté vág. Itt a porszívó. Jézus Krisztusom. Na ő volt az. Hát de az... Mondom, ez az, ami felszűnt, hogy dobd el a fegyvert, és nem hallja, hogy eldobtad, és... Igen, azt mondom, hogy olyan, az LD 200. Nagyon durva. Itt rend és tisztaság lesz a városban. Az én városomban nem dobsz fel. De lenne még egy kicsit arrébb. Áll mellett, szelektíven. Nagyon. Van még? Mi? Poén? Majd máshol, persze. Jó van már. Én ide beszélek az úr, elindítja az R3-ast, és megkergettetünk ki. Már majdnem föltakarított engem. De csak azért, mert szemétkedek. Hello. Ő mit tud igaziból? Ő egy oldaltisztító. A porszirobot. Hát igen, elkívánja, hogy leurálja a világot, meg majd eltakarítjanak minket, de... Igen, a legkisebb az egy kifejezetten a szőnyeges területek alkalmazására, mindegyik természetesen a korítő felhasználására, kifejezetten a száraz takarításra, legnagyobb a 100 megkörítés, Kurva jó. kb. 800 kb. Pillanatnyilag kell igazítanom a telefont. Na lát. Az elméleti hatékonysági gyakorlatban ilyen 2500 négyzetméter/óra. Jó, megvan, most lett jó. Tehát kifejezetten nagy moniterületek szakításra. Oké, pillanat. Lemerült a gimbal.
rendelkeznek, tehát feltöltik a tisztavízzel. A készülék újraindításának beállításai megnyitva. Pillanat. Lehet, hogy innentől kézbe megyünk egy darabig. Várjál. Elég széles a felhasználási köre, és nyilván a kicsi ipari területeken, az operációban, a szállói területeken. Rögtön. A technológia csodája. Jó, hát félkézzel ez nem fog menni, és nincs asztal, ahova lerakhatnám, úgyhogy egyelőre ennyi ez most. Lassan meg vagyunk. Na, ez az. Sikerült. Jó. Várunk egy kicsit, hogy feltöltsem, hoztam másik kábelt is. Úgyhogy elvileg nincs akadálya. Na most így legalább jobban fel tudom emelni. Az keményül néz ki. Arra föl is lehet ülni szerintem. Csak így meg a telefon fog lemerülni. Nekem meg azon van a bérletem, úgyhogy majd mindjárt egy pillanat és jövök, oda meg az autós, csak elemet elfelejtettem tölteni, hogy ibalt és lemerül. Mindjárt intézem a kábelezést. Vagy oda inkább. Na, mindjárt elintézem itt a töltés. Ó, van kint pad. Szerintem akkor majd ott. Ez jó lesz. Mert hoztam ám több kábelt is. Csak a... várjál. Kaja illat van. Jó, a gimbal töltődik, és akkor a másik kábel, ez meg az acsiában van. Jól is, kapóra is jött egyébként, mert legalább le tudtam ülni. Nagyon szenvedtem, megmondom őszintén, Móni. Hát ez jó rövid kábel, bazd meg. Aha, ez hosszabb. Pillanat. منفتحين منفتحين لأنهم عندهم خبرة بالشعوب الثانية. لا بس هي المشكلة الوحيدة غاد عندهم الأسعار بس. Na mindjárt kiderül, hogy jók voltunk. Még nem akar bekapcsolni a gimbal. Addig leveszem róla. Még várni kell egy kicsit. Telót viszont. Nyomom. Király. Király. That's what she said. Ugye? Csomag szép napot, ez most milyen cuccoknak a kiállítása? Ez mindennek, amilyen ipari robotika, meg ipari dolg. Az a neve a rendezvények, hogy iparnapjai. Tavaly is voltunk ilyenen, meg előtte is. És minden évben ellátogatunk. Hát most már a 4. éve. Amúgy a VOD csatornán fönt van az előző 3 iparnapjai is. Jó, még egyelőre nem akar bekapcsolni, úgyhogy várunk egy picit. De töltődik minden. Szóval ez nem GeekCon, hanem NerdCon. Mérnökök, tudósok, robotika, pakolás, ipar,
munkavédelem, gyártás, mérés, 3D szkennelés, van sok 3D nyomtatás, 3D különböző fajta gyártások, FDM, SLA, porgyomta, SLS, ugye. Vannak itt házi robotok is, amit egy átlag felhasználó is megvehet magának. Nem igazán találkoztam ilyennel, most az előbb pont egy ipari takarító robot pultnál voltunk. Az nagyon érdekes volt, az még ijesztő is. Az a robot úgy nézett kint a robotzsaruból a gonosz RD209-es. Vagy 206-os, erre sose emlékszem. Úgyhogy ipari verziója van mindenek. Várj egy kicsit, azt fogom csinálni. És amit be vagyok kábeleződve, hogy szerintem a gimbalt én elrakom most egyelőre. Úgyhogy kompakt legyen. Így, a zsebembe. Úgyhogy rárakom a töltőre. A telefont meg majd tartom a kezemben. És töltőn lesz, és akkor minden király lesz. Mindjárt visszaszaladok, hát ha még ott vannak a többiek a takarító robotnál. És akkor megmutatom azt is. Még egyszer. Annyi kábelből áll, mint én magam is egy robot lennék. Tudtam, hogy a zsebemből a gimbal kiesik. Pillanat. Na. Hopp, ez meg én vagyok. Ez nem olyan érdekes. Na én megyek, császtok, jó szórakozás, csász! Köszönöm szépen! Csak gyorsan megmutatom a Corsi robotot. Itt vannak a takarítási. Hopp, működik is a kicsike. Többiek meg közben jól itt hagytak. Mondjuk, amiket itt majd lehet látni, azokat pár év múlva megjelenhet az otthoni verzió is. Már persze, ha olyan robotról van szó, amit lehet használni egyéni háztartásról is majd. Hát tessék! Ez gyakorlatilag azért ipari, mert ipari, tehát otthon is tudsz ilyet, csak drága, gondolom. Na, most a megtalálás technológia következik, meg kell találni a többieket, akik jól itt hagytak, vagy a másik ajtón mentek ki. Sajnos most egyelőre kézből megy a telefonozás. Aha, ott vannak, ott cigarettáznak. Jaj, bocsánat. Semmi baj. A sávban azért mindenhol kábelek állnak ki belőle. Na, az van, hogy Leventéknek menniük kell, mert 4 órára programjuk van, de mi még azért itt egy részt még nem hagytunk ki. Jó. Úgyhogy akkor mi maximum gyalogosan távozunk a helyszínről. A táskámban meg itt van nálam a kulcsom, nálam van a telefonom, a Szigihez a ízét, úgyhogy holnapig is bőven rájött. Reggel az se baj, de délután az se baj. Jó, oké. Jó. Megyünk, videózunk tovább. Oké. Az visszanézhető, nem? Vissza. Megvan ott a csatornáján a többi. Ha valamit látszunk, akkor gyűjtögetek a gyerek pár névjegyet még. Jó, adjak még egyet? Akartam mondani, hogy majd lesz olyan hely, ahol cserélni. Konkrétan a térszkennerekkel foglalkozunk sehol volt, és odajött a utalunk, hogy milyen területek van Pont most néztem meg nemrég a Gyilkos Robotok című filmet, amelyet gyerekként láttam, illik ez a mostani. Az a plázás, ahol a pláza takarító robotok kezdtek üzélni?
Hát Nem. Ez a gyilkos roboton? Nem. nem a izénél a nagy stab. Nem, utána voltunk, ahol utána voltunk. Ott Kékes. Ahol a motort szkennelték be, meg a mérő. Ahol az a Delta cucc volt. A mérő. Na jó van. Urak, további jó szórakozást. Hello. Jó gumizást. Hello. Nincs keresztelő. Na szia. Hello. Na. Majd néha megnézem, hogy már működik-e a gimbal, mert éppen töltésem van. És... Fiam, egy konnektor. Ja, beraktad a izébe tölteni? Itt van minden, a seggemből jön a kábel. Ott menjünk vissza és mehetünk Ja, tovább. rendben. Itt van, tessék, itt a Büttner pult. Őket kellett Őket kell megtalálni. Kinek? Ó, nem tudom, ő új néző, most követett be, és mondta, hogy Itt a rokony nem, kollégák. kolléga. Tom Selleck szerepléséről a Magnum és Michael Crichton rendezte, amikor az átprogramozott robotokat azok meg gyilkolni kezdenek. Hát akkor ez nem a plázás, mert volt egy ilyen 80-as évekbeli horrorfilm, ahol a plázatakarító robotok kezdtek el ölni. Igen, kezdtek el nagy gyilkosságokba. És ez milyen technológia, ha már itt szóba jött? Filmmegmunkálás javarészt. Somogyi, akkor ez a Hanesznak is érdekes. Köszönöm, saját ilyen kis tömörülés. Így van, na tessék, megtaláltam. Szóval valamelyik jó fej cégnél majd egy... Csak akarom mondani, hogy azért ez milyen stream, hogy az ember azt mondja, találj meg, és itt van, tessék. És hogy te nem, ha még itt vagy, hogy te nem vagy idekint a kollégákkal? Hadd kérdezzem meg. Mi ez a lazaság? Hogy te nem vagy itt? Szabad nap, vagy te az irodában? Vagy ez is olyan, hogy én örülök, hogy ki kell jönni, ők meg jaj, csak ne engem. Igen. És ez? Nézzek, Olyan minicécek. kurva jó. Ja nem, ez lézer. Ez mi? Ó. Ugyanezt árulják gravírozógépnek, meg minden. Én csóró rendszergazdagok között nincs az iparhoz. Szegény. Számítógépek itt is vannak. Jaj, de nagyon imádom. Csináljuk egy kulcstartót. Csináljunk egy A kulcstartót. videó kedvéért. Igen, ha lehet, akkor én benne vagyok. Mit gravírozzak vele? Egy monogramot, egy négybetűs valami. Orkó. Az 5. Az 5 betű. 5 betű is? Hogy volt? O, vagy mondhatom én? Ja, bocsánat, O, R, C, O, O. Igen, azért majd megnézzük. Tényleg betűket majd megnézem, de így betű lett volna, akkor jó. Ezzel meg le lehet nyűgni, ezt is tudja. A robotok vannak, hókok vannak benne, ami nagyon emlékezés, aki látta valahol legalább javaslom még 80-as évekből. De lehet, hogy pótlom, én szeretem az ilyeneket. Hát ez nagyon jó. Igen, 2 óval a végén. Na tessék, itt van, lehullott a lepel, igenis ezüst az egyik lába. Így van. De várj, hát pozícionáljam magam. Túl közel menni, az egy nem tudom, hogy mennyire szabad. Annál nem ennél közelebb, nem biztos, hogy a... Vége a lézertől azzal. Ja, jó, akkor kb. Itt szerintem ez elég látványos már. Oda néz. Nagyon jó illata van.
H-T-4, oda néz. Az igen. Azt figyeld. Jó, ele. Az igen. Na tessék. Köszönjük szépen. Ugyanezzel foglalkozom, és szoftveres cég vagyok. Ó. Sejtettem. Na hát ilyen, ez nagyon, nagyon szépen köszönjük. Ó, de jó égetfa illata van. Nagyon jó. Wow! Köszönöm szépen a bemutatást, meg mindent. És az egyik kollégánk köztes a gépet. Megspékeljük. Ennyi. Hát így látványosabb. Látványosabb, illatosabb. Az biztos, nem tényleg jó illata volt, hogy égette a fán. Én már annyira nem szeretem az éget faszakát. Köszönjük. Nagyon szépen köszönjük. Tájékoztatóról. Ó, robotos, azt én ezt magamhoz. Akkor azt te intézete vagy a üzletember. Köszönjük szépen, viszlát. Oda néz. Na, szóval itt. Hát le lettem hívva, le lettem baszva. Akarod, hogy lenémítsam a streamet, hogy a magánbeszélgetés máskor ne hallatszódjon bele, vagy ki a fasz érdekel, mert kedves. Nem. Na mondjad. Igaziból csak akarom tudni, hogy melyikünk a fasz. Én. Fel lettem hívva és le lettem baszva, hogy még nem hívtam vissza az embert, akit ő szervezett le, hogy rezines nyomtatás, és miért nem intéztem el. És megkérdeztem, hogy ő miért nem intézte el, hogyha ő vállalta be a nyomtatást. Oh. Mert minek vállal be rezines nyomtatást, ha nem tudja elintézni. Ennyi. Amúgy Majd beszélünk, hogyha tudok beszélni. És ezzel lerakta a telefon. nem arra a válaszra számított, amit kapott szerintem. Nagyon sok. Jól néz ki, aki szeretik az éget fa illatot, azoknak ajánlott ez a munka. Hát igen, én szívesen üzemeltetnék otthon lézergravírozót. Nem tudom azt, mennyire szabad lakáskörülmények Nem között. igazán, mert egyszer gyulladjon ki, és utána majd nem akarsz többet. Nem, hát nyilván nem úgy, hogy ott hagyom. Tehát, hogy tehát biztonságos körülmények között maradjunk annyiban. Amúgy a múltkor tőlem kérte az összes általam nyomtatott és tervezett SLA modellt, mármint képet róla, szobrokról. Minek? Nem tudom, azt nem mondta. Ha valaki fölkereste a 3 DPS-t azzal, hogy SLA nyomtatni szeretne, az igen. Lehet, hogy ez ugyanaz volt. Én többet nem tudok. Én csak átküldtem a képeket. Hogy... Nem, csak mondtam, hogy hagyj én osszam már be a saját időmet, jó? Ez vízzel van? Beszéljünk Nem. vidámabb dolgokról. Ez lézer vagy víz? Ez lézer, de szoknak hozzá használni hűtésnek. Aha. Ez egy lézervágó, egy nagy ipari CO. És akkor látom, tud csak bele gravírozni és megvágni. Ez a lézer minden. Nézzük meg a többi mintát is. Te akarsz félre menni? Beszélj vele, én szórakoztatom a... Ja, és be lehet ide jönni egyáltalán? Biztos be lehet. Oda néz. Oda néz. Innen van azt hiszem, hogy egy ilyenből, de az nem az vizes vágós volt, az a lóhere. Vagy várjál, Hannes, valami virágot hoztam neked, hogy vittem neked tavaly, nem? Gyönyörű. Gyönyörű. Itt vannak a méretek. Nagyon jó. Jó, köszönöm, csak nézelőd. Szabad meg tapizni? Na, csak nem kíváncsi vagyok, hogy... Az igen. Az igen. Levegővel? Azon találkoztam, hogy lézer, víz, vagy mi lehet? Lézer, de sűrített levegő. Az igen. Ez meg alumínium. És egyből úgy vágja el, hogy az élek már... Pontosan, hát. Ez nincsen utómunka, semmi, ez így lett kivágva. Na, levegő, lézer. Sűrített levegő. És mondom, fog meg, ezt akartam megnézni, hogy egyből nem vág. Oh. Kettőt kérünk. Egyet otthonra.
Azért. Köszönjük szépen! Hát ez nagyon durva. Hát ez nagyon. Ez pedig itt az Emberiség szenvedése című szobor, amit egy svéd feminista szobrászhölgy rakott össze. Hallod, asztal? De nem szép. Az nyomtatva van? Igen. Tessék. Ez is a... Ez milyen anyagból van ez? Fémből, ha jól van. Azért hideg, azért azt nézem, tessék. Ott van a képernyőn. Aha. Tessék, fémnyomtatás. Bocsánat. Ott egy baromi nagy dobócsillag is. Bizony, volt ott egy nagy dobócsillag. Tessék, ez meg kurva jó. Hát ugye ez az, amit egész évben csak tévében, vagy ez YouTube videókon látok, és most itt van. De mehetünk, most már mindenhol voltunk itt szerintem. Körbejártuk Nem tudom, hol a másik épület. a pláját. Egyszer kimegyünk itt a hullámok alá, és akkor Jó. ott át tudunk székelni. Jó. Na. Igen, mert amúgy ha ez az a terem, ahova másodszor szoktunk menni, akkor ez annyira nem szokott tele lenni, mint most. És most azért itt elég érdekes dolgok voltak. Igen, eléggé rendesen ide volt sűrítve most minden. Igen, igen. Köszönöm. Figyelj már, Tomi, ha adományozok neked pénzt, nem vennél innivalót, hogy még ne dögöljünk meg? De valahol, valamelyik. Mert azt kibírom, hogy ne itt tegyek 13 000 forintért egy hotdogot, de az ital az fontosabb. Mondd azt, hogy utána jössz valami hotdogot tenni az IKEA-ba. Hát mondjuk... Igen. Jó, elmegyek. Igen, mi lett volna a Hát semmi, hogyha itt lesétálk nekem ott a 3-as villamos, de elmegyek veled az IKEA-ba. Most mi van? Mert pirosban vagy benne, vagy én nem tudom. Azt mondja, eljöhet még az az idő, hogy kinyomtatjuk magunknak egy autót fémből, azt összerakjuk. Ez az idő már eljött. Most az idő jön el, nem sokára, amikor kinyomtatod az autót, belevisz és mész. Igen, szóval, hogyha ezt beírod egyébként a YouTube-ra, hogy 3D printed car, akkor ez már van. Kár vagy nem kár. Kár, igen. És akkor már mondhatod, hogy akkor a kár van alattad. Úgyhogy ez már így simán. Figyelj, az nyomtató méret kérdése. De egyébként, ha nagyon türelmes és gazdag vagy, akkor a háztartási méretű nyomtatókkal is ki lehet nyomtatni egy autót. Igen. Mondjuk a CR10-zel... Egyébként viccen kívül a Citroennek van egy projektje, mert 5 éve tolják a dolgot, hogy megveszed a úgymond alvázat, a 4 kereket, a kormányt meg a motort, elektromosan persze, és minden mást otthon ki tudsz nyitni. Na, Tehát ők ebben már így... kérdés. Csak bocsánat, a hazamenetellel kapcsolatban miért az IKEA fele megyünk, amikor arra meg arra van a stadionok? Ami neked még közelebb is van. Nekem a 32-es az jó. Ja, nem akarsz metrózni? Oh. Nem átszínték. Ja, jó. Ja, akkor... Na jó, most már nem érdekelsz. Jó, nem érdekelsz. Megfogod Mit szeretnél? Mondjad, mit szeretnél. Kólát, adok pénzt. Hello. Szia, pénztárca. Ne mutogass, mert kevés van benne. Alig látszik. Meg magadnak valami finomat. Igen, is sejtetted. Cseresznyés megoldásút kérek szépen. Nem tudom mennyibe kerül. De muszáj, mert már nagyon szomjas vagyok. Ha nincs, akkor simáltam. Ha nincs cseri, akkor jó. Szóval autót nyomtatni, tudja, hogyha megnézed, most én is a Farkas 3D-t fogom például felhozni, ha megnézed nekik a TikTok videóit, az igen. Szóval ha megnézed a Farkas 3D-nek a TikTok videóit, ők ilyen melszabrokat nyomtatnak Dragon Ball figurákból, meg ilyenek.
Úgyhogy szerintem simán. Az csak össze kell rakni. Mi robbangat egyébként? Tudja valaki, hogy mi robbangat itt a környéken? Vagy Budapesten? Ne hallottad a robbanást? Mi az? Csak tesztelés volt. Mi az? Mi? Nem kaptunk inni valamit. Mert csak kártyával lehet, és 2500 forint lett volna. Gyerekek, az iparnapjain fogok szomlan dögleni, de az kurva. Menjünk vissza az izékhez, a narancsleveseket. Hello. Milyen tesztelés van? Itt nem messze van egy ilyen elektrotechnikai labor, és vannak ilyen megteszt cuccai, amikor nagy energia bírású dolgokat robbangatnak fel túlpörtésen. Tudod, mi az érdekes? És... Elmondok egy viccet. Na. Ez az egyetlen egy A-épületes történet volt az egész. Egy pavilon volt az egész. Tényleg? Végeztünk? Jé. Na mindjárt megnézzük a plakátot. Mert akkor végeztünk. Akkor akarsz még visszamenni szórólapozni? Hogy mi az Isten? Hát gyerekek. Akkor ez meglepő volt, mert mindig 2 épület szokott lenni. Mondjuk lábfájási szempontból nem sírok miatta, hogy nem kell. Érdekes. Jó, akkor kimegyünk a valóságba, ahol 300 forint egy fél literes kóla, és nem 1500. Jó van, akkor viszont ez mi volt? Mi volt? Na, ezt akartam mondani, várjál, hogy itt robbangatnak. Valószínűleg itt mindenki tudja, hogy erről van szó, mert senki nem ízett, hogy megtámadtak minket, hogy valami ugyanúgy. Még mindig 3000 volt 2 fél literes kóla. Akkor nem az én hangom. Na, viszont akkor, hogyha már így jártunk, hogy ez mára ennyi volt, akkor én is ezt mondom, hogy ez így most. Ott még azt a nagy plakátot megnézzük, hogy szép legyen. 1500, hogy nagyon drága, igen. Micsoda 2700 lett volna a két. Na nézzek, itt van a táncrend. Pavilon C, de ez a D, az az E, H. Várjál. Mindjárt megnézzük. Egyáltalán érdekes-e. Szenvedélytől vezérelve az evolúció útján. Iparnapjai. A-pavilon, igen. Ott van. A-pavilon, az összes. Látod, mindegy. Akkor bejártuk. Még azt a térképes részt megnézem záróképnek. Aztán akkor befejeztük mára. És akkor holnap fogunk találkozni. Ugye holnap már 2 streammel. És ennyi. Igen, ott van a pirossal jelölt az A-pavilon, ott jártunk. Úgyhogy két videó van belőle. Most Twitch-en visszanézhető esetlegesen, ha valakit érdekel, hogy mi mindent láttunk. És következő adással holnap jelentkezünk. Úgyhogy csók, puszi, pletyka, cica. 88V3. Találkozunk holnap a csomagon. Szia iparnapjai, szia csomag!